Nem hallom, mi? Figyelj ide, ha visszaállt a srácok, elöntik a takarásba. Na, akkor halljam. Akartok-e vissza, vagy nem akartok? Na. Megbeszélik, figyelj, de kitartóan, légy szíves, na. Tegyetek róla, hogy jól legyen az este, te hogy ember, csináljad, na, mit gerjeszed. Né, visszajött, ennyi. Köszönjük a bizalmat. Lehet, hogy bilis lesz. Nem ígérem, de lehet. Köszönjük ezt a bizalmat, mivel a blues arról szól, hogy megpróbálunk egyet rögtönözni a ti segítségetekkel. Lássuk, összejön-e. A fiúk még újak, az énekesek még a rögtönzés világába, de ez lesz a Múzeumkert Blues, ahol Béla király folytonosan. Aztán rátette a kezét. Jól mondott, testvér. Aztán rátette a kezét. Hey! Azért annyit nem tapogatta a gitármat, hé! Mert oda vágtam neki, baby! Kettőt is egy feledép! Gyűlű szemeit rám mereztette, mondta, hé! Mi a baj? Hát ez a banki! Jönnek a Szent György napok, összekeresek egy-két banit, és fizetek, esküszöm fizetek. Tudom, hogy adósnak lenni még rossz. De tudom, hogy adós vagyok. Hát igen, tudom, adós vagyok. De a gitárom az, ami segít rajtam majd. Senki nem segít. Hát fogd a gitár.
aztán könyörögve kértem, hallgasson meg egy nótát, előadom szépen, lesz hozzá szívhez szóló dallam is. Megyek el. És szépen előadtam neki, hogy nem elég. Kevés. Nem elég. Nem elég. Kevés. Nem elég. Nem elég. De várj, a végére tartogattam a nagy ágyút, mondtam, hogy ja, jó, jó. És kezdeket a magasba. Dobsz! És ez bejött. Mondtam nekem, hogy lesznek bőven. Mondjam meg a papnak, hogy menjen, el. Én kérdem, szépen, De nem hallgattak rám, azt mondták, hogy a mesét már rég nem hiszik el. Aztán végül maradt a régi. Remélem rendőr nincs a közelbe. Elővettem a bicskám. Nem székely svájci. Mondtam, baby, mi van, kell a gitárom? Csak a testemen át, gyere vedd el! Hát bele, szinte beleáll, szinte beleáll! Gondolom, kíváncsiak vagytok a végére. Hát én is. Mondom, ha kíváncsiak vagytok a végére, 07-27-31-22-34 hívjatok fel, holnap elmesélem, hogy lett estex vagy nem, ezért a kis dalérám. De ha nem lett, elárulom, a banknak csak 1000 lejjel tartozom, úgyhogy az fél zsebből kifizetem, vagy a vesémet eladom érte. De a gitárom akkor is maradt!
vége. Elmondom, remélem édesanyám nincs itt, nem hallja. Billa király, azt már tudjuk, ezt még édesanyám is tudja. Azt viszont nem tudja, hogy amikor nincs pénzem, a szomszédba megyek át, hely, Könceihez, esküszöm, becsszó. Ma is beváltottam a kajabot. Csinos kenyére! Micsoda? Csinos kenyére! Hanem! Másra! Vittem 10 kajabot, kaptam 100 legy! És éppen ezért, mivel tisztelettel adózom neki. Most egy gyönyörű, egy kérlek hallgassatok meg ezt a gyönyörű szólót. Ettől még Bill is összeszarná magát. Göncei, Big Life, Jens. Elviszem, lehet holnap szükségem lesz rá a pénzosztásnál.